Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, itt vagyunk, megint kicsit hűvösebb lett, de cserébe nagyon komoly autók állnak mellettünk. Az egyik egy RS3-as Audi, ami majdnem biztos vagyok benne, hogy nem széria, de majd Csabi bemutatja. Viszont amivel kezdeni fogunk, az pedig egy Maserati Gran Turismo, amit Jánost azért kérdezem, hogy ő mutassa be, hiszen te versenyeztél is valamikor ilyennel. Egyszer meghívtak egy ilyen kupasorozatba, a 2011-es VTCC-n betétfutam volt, és akkor igazából a Dömsödi Gáborékat hívták meg, csak a Gábor úgy gondolta, hogy a magyar újságírók közül én vagyok a megfelelő választás, úgyhogy úgy aludott, hogy én ültem be a kocsiba. Hát érdekes élmény volt, ugye utána azt az autót tovább is fejlesztették, hogy már szárny meg ilyesmi rákerült, mert ugye az elején azért ilyen nehéz is volt, meg olyan furcsa is volt. Nekem volt vele egy nagyon jó élményem, vagy nagyon jó, hát röhögtünk rajta utólag. A második versenynek a felvezető, ugye még a rajtalácsra mész, rájöttem, hogy iszonyat benzinszag van az autóban, és a bal oldalt, a jobbos kanyarokban láttam, hogy a benzin folyik rá a hátsó kerékre. Ugye felálltam a rajtalácsra, én a második helyről rajtoltam, és mondtam a olasz szerelőnek, mutogattam, hogy jöjjön már, hogy a kerékre folyik a benzin. Azt mondja, ó, ez normális. Semmi más nem kell csinálni, csak tanuljam be, itt lent volt a tűzoltónak az aktiváló gombja, tanuljam be, mert azt nem látom a bukóba, hogy hol van pontosan, hogy meg kellett tanulnom, hogy mikor nagyon nagy baj, akkor azt meg kell nyomni, és álljak ki. Semmi, ez normális. Ez rendeltetés. Ez normális. Ugye azt kell tudni, hogy Ferrari motor van benne. Igen. Ugye ez egy viszonylag régebbi modell, tehát egyébként, hogy mennyire jó a formája, az jelzi, hogy azt hiszem 2007-ben vagy 2008-ban mutatták be. Az elején 4.2-es Ferrari motor volt benne, aztán váltottak 4.7-re, volt belőle 440 lovas is, de az már 460 lovas, mert ez egy 2016-os példány. Úgyhogy nagyon régóta a piacon van, és igazából mai napig szerintem egy szép autó, meg gyönyörű a hangja, ugye 4.7-es V8-as szívó Ferrari motor az általában jól szól. Úgyhogy a teljesítmény az manapság nem számít kiugrónak, tehát most már 460 lóerő videóhoz nekem hozzánk egy kocsit. Nem, hogy megriadtok, hanem megmondjátok, hogy hozzanak még. A idősebb János bácsinak volt sok emléke, te a Maseratival bármilyen élmény? Drukkolt a nejének. Igen. Tényleg azon a verseny még ott volt, amikor Adri is ment Adri 2014-ben ment ugyanabban a sorozatban. Már az átépített autóval. Már a módosított autóval, ő nagyon élvezte. Tök jó, gyors köröket mentek, meg minden. Akkor is még nehéz volt az autó, de azért már a módosításoknak hála azért egy kicsit stabilabb volt. Ilyen szempontból ez teljesen pozitív. Egyébként személyes tapasztalatom nincsen Maseratival. Na majd most lesz, játsszuk le, hogy ki kezd, és kimelegíti be a járművet. Megyek én? Menjen. Fázik, ez annyit Nem, egyébként. Nem érdeklődik a Ferrari motor iránt. Jobban megy a Jackie. Van sportgomb, meg ESP kapcsolódott a középkonzolon, most nem tudom mit nyomtam már be, de szerintem sportban van. Azt hallottam a tulajtól, hogy ezzel kulturáltan, papásan járnak, tehát igen. Azt mondta erre válaszolni, hogy most ki lesz kormolva. Igen. Hát ezeknek egyébként nem árt, ha egy kicsit úgy meg van hajtva, az ilyen kiegyezett motorok nagyon nem szeretik, ha csak ilyen visszafogottan. De egyébként nem kiegyezett motorra is nagyon jó sztori, hogy a Minibe, meg a Citroen DS3-ban ugye volt ez meg a PSA modellekben. A THP. Igen. Na, és az a motor ugye vannak rossz híre van eléggé, azokból nagyon sok ilyen kormolódás, pedig egy nagyon jó fogyasztású, nagyon jó teljesítményladású motor volt. És pont a pásztortommal egyszer beszélgettem, és mondta, hogy az összes olyan tulajnak, akik tőlük vásárolt, és úgy közlekedik vele, mint egy félőrült, semmilyen problémája. Igen, hajtani kell és kormolni kell. És pont amikor egyszer ott voltunk, akkor 180 valahány ezer kilométerrel hoztak be hozzá semmi baja nem volt soha. Tehát ha ezeket hajtod, mint a messzes, akkor nincs baja, de ha ilyen öregapásan mész, akkor akár 60 000 kilométer után újra kell a belsőt kitakarítani, mert különben szép lassan minden megáll. Csúszik, ha? Hátulja. Ezzel is ilyen drift módban megyünk? Ott. Nagyon csúszik konkrétan, tehát szerintem az egy pályaszegyedesevet legyünk közé. Hát nem felszáradt, az biztos, hogy már nem mindes, csak szerintem nagyon kemény rajta a gumi. Anna. Nagyon. A első kerékre nagyon ráterhelt, és a kis laposnak tűnt. Kevés gúnyomást írt benne. Előre 2, 3, 1, 9. Szerintem direkt beengedték, hogy jó legyen, de
Szerintem ez már túl kevés, mert túl hűvös is volt. Figyelj, nem volt annyira rossz. Walter C. Csúszkál neki. Jobbosban, megúszok picit, meg ott is látszik, hogy bemozog alá. És tanulva a vizéből vissza is váltott, és megtisztelt a sikán, tanulva a bemelegítő körből. Ott csúszik. Igen. Egyébként az még egész lendületes volt. A bemenetet most bátran csinálta, csak utána libbentette el. De jobbosban megcsúszott mind a kétszer. Egyébként, ha ilyen slickkel vagy semi-slickkel megyünk sokat, utána érződik az utcai, hogy valahogy az Isten sem úgy működik. Tényleg? Ilyen kenősebb, vagy nem tudom, furcsa érzés. És ennyi pár kör is annyira felkenik. Hát ugye most ezért szép drifteltük. Ja, mert utána még a Mitsubishi-ztek. Nem ugyanott tapad. Aha. Hát én nem láttam 48-nál jobbat. A Maseratinak az első körének az ideje 50,131 ezred másodperc, az összidő 1 perc 34,685 ezred másodperc. Hát igen, kb. Ezt így. Focus ST, Fiesta ST. Hát nézd, egyébként ami tényleg nagyon jó az autóban, a motor, hogy mennyire finoman, sejmesen adagolható a teljesítmény, minden, viszont hát az egy tapadás. Ugye az elején gáz nélkül is csúszkált össze-vissza. Azt néztem a melegítőkörbe bárhol. Semmi, akárhogy csúszkált. Most is úgy nagyon csínyán mentem, aztán nem is erőltettem nagyon se a rázókra, sehova, mert nem szereti ez az autó, ezt úgy érzem, hogy ez nem erre való. Ez inkább egy ilyen Gran Turismos valami, úgyhogy meg érződik, hogy igaz, hogy 2016-os, de azért ez nem egy mostani fejlesztés, tehát hogy nem csak a gombok régiek benne, hanem az egésznek így az érzés, ahogy viselkedik az autó, az inkább egy generációval ezelőttire hajaz. Ami nagyon szép és tényleg élvezetes, az a motor, ahogy működik. János. Nyilván ennél, hogyha kicsit elkezdjük a drasztikusabban, akkor az egy picivel jobbat tudna, de azért de csodákra nem számítanék. Mértani nagy különbség nem. Nem, ez kizárt. Ugye lötyögök az ülésbe össze-vissza, tehát ez nem egy pályanap autó. Ez is színházba járós. Ez abszolút. Ez teljesen színházba járós, gyönyörű hangja van, elegánsan. Bent is olyan érzésed van, látod ezeket a retro műszereket, meg minden. Teljes mértékben egy ilyen elegáns, idézőjelben nagy polgári, ha úgy tetszik, de nem egy sportautó. Tehát de a neve is mi ez? Grand Sport vagy Gran Turismo a neve, ahogy mondtad is. Az teljesen. Akkor legalább őt nem nevezték félre. Nem. Nem igazán értem, de Jánosunk, hát... Nem tudom, mi volt a terv, de... De az sem sikerült. Nem tudjuk, mit akart a művész, de mire gondolt. Azt néztem, mintha ott a jobbosba megcsúsztál volna mind a kétszer. Bárhol. Hogy bárhol. Ja, igen. Értelek, jó. Hát úgy nem. Jó. Mert azt láttam is, hogy a jobbos az nem volt őszinte. Meg elsőre a sikán se volt őszinte. Főleg a melegítőkörödön nem volt a sikán annyira őszinte. Nem, inkább olyan lupakodós volt, igen, mint határozott, igen. Ez tény. Igen.
Igen, azért a motorhang az kívülről is az. A motorhang az az nagyon, meg tényleg amilyen nagyon finoman, szépen adagolható a gáz, ezt azért a turbomotorosok közül nagyon kevés tudja ilyen szinten. Ez tényleg élményszámba megy. Ez a kanyar sokkal szebben sikerült, igen. Az első kör ideje 51,606 ezred másodperc, az összidő 1 perc 35,665 ezred másodperc. Akkor nyertél szerintem bőven. Ő se akarta ezt túlerőltetni. Nem, ez az autó ezt nem kívánja. Már igen. Bocsánat. Nem arra tudom, van, hogy nem egy túl precíz megfogalmazás, de egyszerűen ez érződik belőle. János, úgy érzem, hogy te is inkább tisztelted és meggurítottad a járművet. Igen, meg itt a rajtnál nem is igazán értem, mi történt. Azt beszéltük, hogy nem tudjuk, mit akart a művész, de... Én se. Tehát megnyomtam a gázt, hogy egy kis fékkel, hogy megtartsam, akkor hogy jó, elengedtem a féket, erre túlpörgött a motor. Nem is nyomtam nagyobb gázt, akkor ez most hogy van? Tehát, hogy így, és nem csak a motor pörgött túl, a kerék is alatt folyamatosan. Igen, akkor rosszul fogalmaztam. És utána ráhúztam a kettest, egy időig nem történt semmi, még mindig pörög a kerék. Jó, hát egyszer csak beváltott. Egyébként nem tudom, hogy neked a váltás, hogy meghúzod a kart meg, hogy tényleg váltott, nagyjából semmi köze a kettőnek egymáshoz. Igaz? Leokéztem. Most is ugye ott visszafordultam, utána ugye beleváltottam, és akkor egyszer csak itt visszaváltott egyesben, hogy mitől. Igen, azt hallottam. Igen. Jaj. Akkor ezt még időben vissza kell adni ezt a kocsit. Nálunk minden rendben volt. Nem, egyébként jó állapotban van, tehát amúgy meg tényleg nagyon finoman lehet vele kigyorsítani, ha befordultál. Az is furcsa, hogyha rámész rázol, ilyen nagyon bénán kezd el pattogni, és az egész autó így mozog, úgyhogy utána már azt se csak, mondom, jó, hát. Ugorjunk át a másikra, amiről annyit tudok, hogy azért mostanában ezek a Volkswagen termékek, állítsd le, mostanában ezek a Volkswagen termékek tudtak meglepetést okozni, akár csak a Cupra kombi, akár csak a tuning Volkswagenek, akár bármi, és egyébként RS3-at meg nagyon régóta kérnek tőlünk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Te beszéltél a tulajjal, hogy hát azért ő sem olyan, amikor a gyártószalagról lejött annó. Nem, először kérdeztem azt, hogy széria. Mindenki így szokta kezdeni, igen, mindenki. Azaz. Hát, más turbó, más ez, más az. Hát olyan 500 körül. Széria! Igen, rajtprogram, minden van. De a fék is olyan kicsit már. Ja igen, az R8-ról van. Széria R8-ról van. De ezeket elfelejtette. És mondom, hogy az elején nincs mi ebben, meg hátul is. Ja de Bilstein futóművel van, nem tudom melyik típus. Szóval, ja, széria, 5 ajtós, abban megmaradt. Nem, egyébként gyorsulni használja a kedves tulaja, de ez látszik olyan szempontból rajta, hogy alig van kerékdőlése. Ezt meglátjuk majd nekünk, hogy megy, meg de a rázót bírja. Azt fogja bírni, de mondta, hogy azért is van ennyire előre döntve, mert hogy a gyorsulni ugye úgy a jobb, ha első keréken is több tapadás van. De nyugtass meg, hogy ugye összkerekes. Összkerekes, igen, persze. Meg vagyok nyugodva, hogy azon nem változtunk. Összkerekes, ki lehet mindent kapcsolni. Azt mondta ő is, hogy kézzel váltogassunk, mert az úgy jobban működik. Aztán ennyi. János, volt már RS modellből nagyon sokféle, ez még nem. Igen, hát főleg ennyire széria nem volt. Igen. Ez igaz. Hát biztos nagyon jó, meg nagyon erős. Én ezektől mindig félek, hogy nehogy valami baj legyen pont itt. Igen. Ugye látunk 480 lovas Golfot is püstölni. Úgyhogy, de elment a saját lábán, tegyük hozzá. Amúgy látszik, hogy mindenhez hozzá van nyúlva, de viszont úgy van hozzá nyúlva, hogy kellő érzékkel, nem csak így legyen, ami lesz. Úgyhogy én is, főleg így, hogy gyorsulásra van beállítva,
így érdekes lesz. A Egyenesben kanyarok. nagyon jól fog menni. Igen, csak kevés az egyenesünk. Na játszatok le, ki kezd vele. Nyilván jól meg kell melegíteni, mert hogy ez azért... Az, aki kezdett, én. Én. Aha, igen. Akkor ezzel te fogsz. Jó utat, János! Hangja van. Pontosan, amikor elveszed a gázt, akkor olyan, mint hogy jönne a vihar. Ja, te vagy az? Híha! Beleszereltek egy teljes dobszólót, hallod? Kézzel el kell váltani a kettest? Jó. Jó. El ne vegyed a parazsat! Ne, nincs róla. Szóval ne kerüljön! Hogy? Manuálba, igen, azt mondtam. Igen, úgy. Jó. Nem spóroljuk el a gázt. Ahogy néztem. Húztam a fogamat, mi arra mindjárt? Igen? Itt is azt néztem, hogy a kanyar íven az eleje az tényleg necces volt, mert annyira aláfordult már a gumi, tehát Igen. nagyobb dőléssel jobb lenne, csak az Igen. nyilván gyorsulásban nem segít. Azt a milyen tempót megy az egyenesbe, te jó Isten! Túl kellett fékeznie. Ott volt egy Igen. falsváltás. Falsváltás volt, meg túl kellett fékezni, mert nagyon gyorsan akart bemenni. Mert baromi gyorsan ért oda, és nagyon gyors tempóval akart beesni. Itt is felváltott. Igen. Ezért kapja az üzemanyagot, mert Igen, mert feketét füstöl, ahogy illik. Az első kör ideje 48,838 ezred másodperc, az összidő 1 perc 32,340 ezred másodperc. 48-8. Hát az ilyen Insignia GSI 275-ös i30-en. annál mondjuk jobbra gondoltam. Igen, annál egy picit jobbat Igen, mert vártunk Focus ST is 48,7. Igen, Golf R az alap 300 48,7. Igen. Akkor azért egy picit még kéne Igen. ezen Ugye facalni. meghallgatjuk itt a váltási mi az mást. Na mi a szitu? Hát Na? ilyen Seatos érzésem van. Hogy túl erős és már nem tudod kezelni? Nem az, amikor elrajtoltam Ja, a Seattal, a tuningolt Seattal, hogy Jézus Atya, úristen, mi van ebbe? És ugye hiába rányomtam, akkor nem váltott fel, és utána ugye még egyszer rányomtam, hogy felváltson. Tehát úgy elfogytak a fokozatok, hogy így úristen. Tehát, hogy De voltak ilyen fura váltások, ilyen nem értettük, hol leesett a fordulatod. meg- Néha felvált magától, Ja. pedig ki volt izében manálva minden, de felvált magától, de igazából az nem zavart, mert ugye általában akkor gurultam, és akkor mindig visszahúztam kézzel. Iszonyat erős, igen, ez a dőlés nagyon nem idevaló, valószínűleg. Kicsit olyan bizonytalan az eleje, nem igazán tudod bekormányozni, viszont ha megvárod, akkor meg így után jön az erős, akkor úristen, egyenesben brutális. Tehát, hogy, de meg egy kicsit kemény, szerintem olyan pattogós egy kicsit az érzés. Nem mertem miatt igazán támadni a rázókat, de brutálisan erős. Nézzük meg, Csabi, mert egyébként az idő maga azért annyira nem fényes, mert 48-8, tehát annál ilyen 1-2 másodperccel is jobbra számítottunk volna, viszont hát bődületesen megy. Igen, hát igen, nagyon nagy, egyenesben nagyon megy. Igen. Látszik, hogy gyorsulásra van beállítva, csak hát itt túl sok a szűk kanyar nekünk. Hát ezzel is ugye itt bele kell öblíteni, hogy elférjen. Igen, láttam. És utána is ugye leparloztam, átmentem, de ugye elkezd pattogni, és igazából nem jó érzés vele megkezdeni a kanyart, tehát nem tudsz annyira mélyen belemenni, mert olyan furcsán eltolja ott is. Egyenes vonalban nagyon jól megy. És érdekes, hogy ugye a Maseratit azt melegítgetni kellett nagyon, és még így sem melegedett be, ezen meg egy kör után tök jó volt a dúri. Na, neki fölváltom. Aha. Neki
fölváltott. De bődületes, hogy így belegugol. De mondom, nekem az elején ugye el is kapart, tehát nagyon hamar lement tiltásra. Aha. És akkor Jézus, húztam el, és a másodikra már igen. Brutálisan megy egyenesen. Ja, olyan gyorsan érkeztél a második körbe oda a sikánhoz, hogy nagyjából megijedtem, és úgy láttam, mintha ott is túl kellett volna fékezni, mert nagyon nagy volt a beesés sebesség, nem? De itt is olyan nagyon odaugrik a másik kanyarhoz. Aha. Na, felváltott meg. Felváltott meg, igen. Meg azt mondta Csabi nagyon elmésen, hogy azért kapja az üzemanyagot, mert olyan szépen feketét lehel. Aha. Hát de az jobb, mintha keveset Hát jobb, mintha nem kapná, mert akkor dugattyúkat kéne cserélgetnünk időnként, igen. Ez meg ugye a szűtés az égésteret Igen. ezáltal. Ha kevesebbet kapnak, akkor megelolvadna. Ott megint fölvált, ez volt a bajom nálad is. De még így is nekem tisztábbnak tűnik a Csabi két köre. Na halljuk. Az első kör ideje 48,313 ezred, az összidő 1 perc 31,881 ezred másodperc. Hát az a baj, hogy egy TT2 TFS-i, tudod, az új alap TT, azzal megyek át. Tehát tényleg futóművet kéne ahhoz nekünk állítani, hogy igazániból ki tudjátok autózni. Féllel ment jobbat az első körön, és az a fél maradt meg a másodikra is. Kb. Hát biztos, hogy a rajtban sok a különbség. Sokkal jobb volt a rajtod, mint a Jani, és ezért fél másodperccel jobb volt az első körön, és az a fél az meg is maradt a menet végére. Az egyetlen kellemetlenség, hogy ez EGA egy TT2 liter TFS-ivel. Nem tudjuk levinni a talajra. Vagy nem tudjuk elindulni, tehát egyesben nagyon-nagyon megy, de kanyarban sokkal kevésbé, tehát azon kéne csiszolnunk, mert már mindenféle dolgot próbáltam, hogy valahogy gyorsan elforduljak és adhassak gázt. De nem. De csodák nincsenek egy ilyen kanyargós szűk pályán. Az ereje nagyon tetszik, meg a hangja is tényleg elképesztő jól. A rajtod olyan bődületes volt megint, és át is váltott. És... Igen, direkt úgy hamarabb húztam, mint kellett volna, tanulva abból, amit Jani mondott, és akkor így viszont tök jól átváltott. Úgyhogy hát előre nagyon megy, az tény. Úgyhogy az szenzációs, hát a fordulás, azzal vannak gondok. Hát állítanak kéne a futóművel sokat. Persze. Tehát, de ugye ez megint ugyanott tartunk, hogy egészen más kell mondjuk egy gyorsulásra, meg egy pályára. Tehát attól függ, hogy egyenesen más az optimális, meg kanyarban más az optimális. A Gran Turismo gyorsulása kétkerék meghajtású autóhoz képest nem olyan rossz, 2,661 ezred másodperc, és már is 60 km/h sebességgel szágult Csabi. Az első kör kezdetétől fogva Csabi komolyabb féktávokat vesz, és nagyobbak a kanyarsebességei is. Az egyenes végén ő is éri el a nagyobb sebességet 122,14 km/h-val. Jani a második körben még inkább lassul Csabihoz képest. A kanyarsebességek között nem ritkán 5 km/h különbségek vannak. A telemetria görbékből az is látszik, hogy hiába 400 lóerő fölötti teljesítményű az autó, ilyen technikás pályára már túl nagy a Maserati tömege. Az RS3-mal 0-60 közti gyorsulásunk meglepően jónak számít, 1,634 ezred másodperc. A maximális gyorsulási érték ekkor mérve 1,57 G, ami szintén kiemelkedő. Csabi mindössze pár kilométer hiány 100-ig gyorsul a rajt és az első kanyar előtti féktáv között. Az egyenes végén Jani el is éri a legnagyobb sebességünket 124,6 km/h-val, ami szintén jó értéknek számít utcai autótól. A sikánban Jani alig veszít a lendületéből, majd az azt követő balos kanyarban az oldalgyorsulási értéke 1 G körül mozog. Csabi a második kör elején eléggé korán fékez, és a kigyorsítása sem egyenletes. Ez a bizonytalanság az ezutáni kanyarokban is jelentkezik. A maximális lassulási értékünk is magas, 1,41 G. A célvonalat Jani majdnem 100 km/h-val lépi át.
Megnyugtatásként közlöm, hogy jövő héten is lesz egy RS3, úgyhogy nektek is csak azt mondom, hogy legyetek majd itt jövő héten, és addig pedig keressetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, iratkozzatok fel a csatornára, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.